Üdvözlök mindenkit! A mai igét a Máté Evangélium a 18. fejezetéből olvasom, az egyszerű fordítású Bibliából, és a Máté Evangélium a 18. fejezetéből a 21. verstől kezdve a 35. versig olvasom a Bibliát. Ezután Péter lépett hozzá, és megkérdezte: Uram, hányszor kell megbocsátanom az embertársamnak, ha bűnt követel ellenem? Akár 7-szer is? Jézus így felelt: nem csak 7-szer, hanem akár 70-szer 7-szer is. A mennyek királysága hasonlít ahhoz a királyhoz, aki elhatározta, hogy összegyűjti mindazt a pénzt, amellyel szolgái tartoztak neki. Miután elkezdte összegyűjteni a pénzt, elé vezettek egy szolgát, aki 10 000 talentummal tartozott neki. De nem volt elég pénze visszafizetni a tartozását. Ezért a király megparancsolta, hogy adják el őt rabszolgának, a feleségével és gyermekeivel együtt. Adják el mindenét, amilyen csak van, mindezeknek az árát pedig adják oda a királynak fizetségként. A szolga ekkor leborult ura előtt, és így kérlelte: légy türelmes hozzám, megígérem, hogy mindent visszafizetek neked. Megsajnálta őt az ura, ezért szabadon bocsájtotta őt, sőt az adósságát is elengedte. Miután a szolga kiment, találkozott egyik szolgatársával, aki 100 ezüstpénzzel tartozott neki. Torkon ragadta, és ezt mondta neki: add meg, amivel tartozol. Szolgatársa a lábai elé borult, így kérlelte: légy türelmes hozzám, mindent visszafizetek neked. Ő azonban visszautasította ezt, sőt elment és börtönbe záratta őt, amíg minden tartozását vissza nem fizeti. Amikor a többi szolga látta ezt, nagyon mérgesek lettek. Ezért uruk elé mentek, és elmesélték neki, mi történt. Ekkor az úr behívta a szolgáját, és ezt mondta neki: te gonosz szolga, mivel könyörögtél, minden adósságodat elengedtem neked. Nem kellett volna neked is könyörületesnek lenned a szolgatársaddal, ahogy én is könyörületes voltam veled? Megharagudott rá az ura, és átadta őt a börtönőröknek, hogy tartsák fogva, amíg ki nem fizeti minden adósságát. Bizony, így tesz veletek mennyei atyám is, ha nem bocsájtotok meg szívből minden testvéreteknek. Ehhez tartozóan ugyancsak az egyszerű fordításból, a János első levele 3. részből is olvasok, a 14. és a 15. verset. Mi átmentünk a halálból az életre. Honnan tudjuk ezt? Onnan, hogy Isten szeretetével szeretjük a testvéreinket. Aki nem szereti a testvérét, azon még mindig a halál uralkodik. Aki pedig gyűlöli a testvérét, az valójában gyilkos. De jól tudjátok, hogy egyetlen gyilkosnak sem lehet örök élete. Eddig volt az íge. A felolvasott ígékhez szeretnék pár szót szólni. Ugyanis ha mi Istent keressük, vagy azt mondjuk magunkra, hogy keresztények vagyunk, vagy hogy Jézus követők vagyunk, akkor a legalapvetőbb dolog az, hogy megbocsássunk mindenkinek. Amit felolvastunk ígét, ott nincs odaírva az, hogy ha odajön és bocsánatot kér. Azt mondja Jézus, hogy 70-szer 7-szer. 70-szer 7-szer megbocsájtani, az nem úgy van, hogy számoljuk, hogy ki hányszor vétkezett ellenünk, hanem olyan lelkülettel vagyunk, ami nem írja fel a mások bűneit, nem jegyzi föl, és nem tartja számon. Ha keresztény vagy, akkor csak azért lehetsz keresztény, mert te úgy gondoltad, hogy te valamit rosszul csináltál az életbe.
Úgy nem lehetsz keresztény, hogy te úgy érzed, hogy te jó vagy, és minden rendben vagy, te jó ember vagy. Csak pluszba még megteszed azt a szívetséget az Istennek, hogy hát még beteljesíted az ő követelményeit, vagy parancsolatait is, és akkor te jogosult vagy az örök életre. Ez nem kereszténység, ezt minden vallás tudja. Minden vallásban ez a mérvadó, hogy te mennyire jó vagy. Még egy igét szeretnék felolvasni, ugyancsak az egyszerű fordításból, a Máté evangélium a 6. fejezetéből, a 12. verset. És bocsásd meg a bűneinket, ahogyan mi is megbocsátunk azoknak, akik rosszat tesznek velünk. Ebben az igében konkrétan azt kérjük, hogy úgy bocsásson meg nekünk az Isten, ahogyan mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. Tehát megbocsájtás nélkül, szívből jövő megbocsájtás nélkül. Azt olvastuk, szívből. Nem csak azt mondjuk, hogy megbocsájtottunk, és akkor el van intézve, hanem szívből, ha meg nem bocsájtunk mindenkinek, akkor nekünk sem lesz megbocsájtva, hanem át leszünk adva a börtönőrnek, azt olvastuk ebből a Bibliából, de az eredeti fordításban a kínzónak át leszünk adva. A kínzó az már itt a földön is akcióba lép, de a más világon is. Az itt a földön maga a gyűlölet az, ami fogva tart. Ha mi nem bocsájtunk meg a szívünkből, akkor a gyűlölet fog kínozni minket egész életünkbe. És annak minden kihatása is a miénk lesz. Ez az a kínzás, ami már itt a földön is kísérője lesz annak az embernek az életébe, aki nem tud megbocsájtani szívből. Ha te nem követtél el semmilyen vétket életed során, akkor nem lehetsz keresztény. Ugyancsak az egyszerű fordításból a János első levele, első rész, 10. versét olvasom. Ha azt mondjuk, hogy nem követtünk el semmi bűnt, akkor valójában azt állítjuk, hogy Isten hazudik. Akkor Isten üzenetének nincs helye a szívünkben. Minden vallás tudja azt, hogy neked jónak kell lenni, neked valamit kell tenni. A sátánizmustól elkezdve a buddhizmusig, a meditációkon, az áldozatokon keresztül minden arról szól, hogy tegyél meg valamit azért, hogy alkalmas legyél a vallás követelményeinek betöltésére. A kereszténység abban különbözik minden más vallástól, hogy itt nem így van. Itt maga az Isten hoz áldozatot azért, hogy eltörölje és megbocsássa azokat a vétkeinket, amiket elkövettünk az egész életünk során. Összefoglalva tehát, ha Jézus Krisztus Istenként megalázta magát, és eljött erre a földre, emberi formát vett föl, és ártatlanul kínhalállal elszenvedte a bűneink büntetését, akkor az a minimum, hogy mi is megbocsássunk, akik ellenünk bármit is tettek. Akár embertársunk, akár testvérünk, akár szülőnk, gyerekünk, mindenkinek, mert ez a minimum, ez a belépő a kereszténységbe. Köszönöm, hogy meghallgattatok.
Ha értékesnek találtátok ezt a tartalmat, akkor egy lájkkal és feliratkozással segíthetnétek azt, hogy másokhoz is eljusson, és akkor legközelebb.